ezt a sajtótájékoztatót azért hirdettük. A Jobbikban véget ért a jelöltállítási folyamat a tavaszi országgyűlési választásokra. Ezt Berta Szilvia parlamenti képviselő mondta november 29-én Gödöllőn. Pest megye 6-os számú választókerületében én lettem a Jobbik országgyűlési képviselőjelöltje 2014-re. Ugye jelentősen átalakultak a választókerületek. Jelenleg Pest megye 6-os számú választókerületéhez tartozik Isaszeg, Mogyoród, Kistarcsa, Nagytarcsa, Gödöllő, Kerepes, Szada, Iklad, Verseg, Aszód, Bag, Domony, Hévízgyörg, Kartal, Váckisújfalu, Vácegres és Galgamácsa. Tehát ennek a körzetnek leszek én a Jobbikos országgyűlési képviselőjelöltje. A jelölési folyamat az úgy zajlott, hogy a választókerületi jobbikos szervezetek jelölhettek, akit úgy gondolták, hogy alkalmasnak vélnek. Itt egyhangulag engem jelölt ez a választókerület, és a többkörös jelöltállítási vizsgáztatási folyamat eredményeképp végül az országos elnökség engem kért fel, hogy vállaljam el a jelöltséget. 4 gyermekem van, közgazdász vagyok, jelenleg másoddiplomás képzésre járok a Corvinus Egyetemre, humán erőforrás szakközgazdász szakra. Nem másért, csak mert a jelenlegi munkám, hogy egy országgyűlési képviselő vagyok, és a Foglalkoztatási és Munkaügyi Bizottság tagjaként végzem a szakmai munkát, ezt úgy vélem, hogy szükségessé tette, hogy a szakmai képzettséget és folyamatos fejlődést én nagyon fontosnak tartom. Angolul és németül beszélek, és 2008 óta politizálom szervezett keretek között. Azóta vagyok a Jobbik tagja. Először is a Szegi elnök voltam, majd a választókerületi szervező lettem, és 2010-ben is a Jobbik országgyűlési képviselő jelöltje voltam. Majd listáról, országos listáról kerültem be a parlamentbe, ahol ugye jelenleg is képviselem a választókerületet, illetve a szakterületet. Készítettünk egy felmérést az elmúlt hetekben arról, hogy a választókerületben az emberek hogy gondolkodnak és mit vélnek a legnagyobb problémáknak. Természetesen a helyi sajátosságokra is kíváncsiak voltunk, de úgy országosan is. És hát nem meglepő módon az lett az eredménye, hogy az emberek legjobban a munkahelyek és a közbiztonság hiányát találják nyomasztónak. Úgyhogy a Jobbiknak az országos programja és a választókerületi programom is erre a két problémára fog elsősorban megoldást ajánlani. Ezen kívül még jelentős a tömegközlekedési probléma, illetve a különböző úthálózati problémák, amiket nagyon sok településről jeleztek, és hát általános problémák, mint például a bölcsödék és óvodák férőhelyeinek a hiánya, illetve a kevés száma, az egészségügyi ellátás, és hát még nagyon sok egyéb probléma is felmerült. A kampány kezdetén lesz nyilvános a Jobbik országos programja is, és a választókerületi program is, amin folyamatosan dolgozunk. Addig is várjuk a lakosságtól a problémák felvetését, javaslatokat. Mindenhol elérhetőek vagyunk, már most elkezdjük járni a településeket, lakossági fórumokat, standolást, illetve egyszerűen csak beszélgetéseket, kötetlen beszélgetéseket fogunk szervezni. Elsősorban problémafeltárás, másodszorban pedig ugye a tájékoztatás érdekében, hogy elmondjuk, hogy a Jobbik milyen célokkal és milyen tervekkel rendelkezik a következő évekre.